A negyedik ipari forradalom alapja a digitalizáció és az adat, sokan azonban még mindig papíron vezetnek mindent. Az Ipar 4.0 Point egy termelésfelügyeleti rendszer, mely belépést biztosít a digitális ipar világába a magyar KKV-k számára. Itt láthatja az ön által gyártott termékeket. A termék gyártósoron készül, és lehet egyedi vagy sorozatgyártású. Az elhaladó termékekről valós időben adatokat gyűjtünk saját telepítésű eszközeink segítségével, melyek az adott gyártósorhoz vannak beállítva. A gyártósor különböző pontjain selejtezett állás történik, a környezeti paramétereket pedig egyedi szenzoraink mérik. A gyártási adatok megtekinthetők a csarnoki kijelzőkön is, ahol egy helyen láthatjuk a gyártósorok aktuális állapotát. Az adatokat a Zero Point saját hálózata gyűjti, továbbítja őket a szerverek felé, melyek kiszolgálják a vezetői dashboardot és a mobil alkalmazást. A Zero Point jelenleg 6 modulból áll, melyek az ön igényei szerint összeállítható, rugalmas rendszert alkotnak. Az alapmodul felelős a termékdarabszámok és selejtarányok méréséért, míg a munkatárs azonosító modul egyéni teljesítménykövetést tesz lehetővé. A dokumentumkezelő modul papírmentessé teheti a termelést, a környezeti szenzorok modul pedig a termék optimális gyártási körülményeit biztosítja. Az analitika modul adatelemzése alapozza meg a döntéstámogatást, a hibabejelentő és kommunikációs modul pedig egyszerűsíti a gyártást támogató feladatokat. A rendszer bármikor tetszőlegesen bővíthető, ugyanis az alapmodulra épülő kiegészítő modulok egymástól függetlenek. A Zero Point legfőbb erősségei tehát az egyszerű bevezetés, a moduláris felépítés, az alacsony költségek és a gyors megtérülés, valamint a valós adatokon alapuló döntéstámogatás. Legyen részese a negyedik ipari forradalomnak, lépjen be velünk ön is a digitális ipar világába.